ما إذا شفت العرب. واو. Very big river. Wide river. Yes. It's no job minta Is duna, that the castle? I don't think I'm بربع هذا. Szerintem nem nagyobb, mint a Duna. لا، هو الفلان يقول no job. ها؟ لا. قد هذا يعني؟ لا شوية. És hol horgásztok? Itt valahol itt ültünk. Ott ültünk a hajó mellett, most húzták az a hajóit, állították. És hol van itt a Saddam palotája? Ja, Saddam palotája, ez még Az ott, ez valami elmegyünk oda? messze. Nem, most nem.